Fanni, te előadás! Hánysz a takarítás, ami lesz a takarítás? Nézze meg az ember, azért dolgozni sem hagyják a jó asszony! Hol van előadás? Emlékszem, szerdai nap volt, olyan színű pirkadattal, mint amilyen színe egy pohár beherokkának van, ha beleesett egy kakita magának. Az égen a felhők, akár az illatos diós kalácshalmak. Felkeltem Mikolás mellől a bajsárga ágyból, kiosontam a még federnek másodétségű udvarra, és vágtam magamnak egy disznót. Mire Mikolás fölkelt a gyomorbajos képivel, megreggelidett egy 2 hetes kifli véget ráksába, addigra én már megettem a disznótepertőjét. Ittam rá egy kis bért, aztán jöhetett a tűz. Megszoktattam a Mikolást, kimeteltem a lakást, olyan fehér lett, mint a tojásfal. Aztán kicseréltem a kazánt is, mert már nagyon elhasználódott. Jaj, nem az előadás. Na. Hát, nem is lehet itt takarítani, mi van itt kérem? Aztán elbicikléztem a Pogyebrádi kultúrházba. Éppen 9-re oda is értem, így meg tudtam nyerni a járási szépségversenyt. De a banketra már nem maradhattam ott, mert hát hol a csekk a fogadáson. Hol a csekk? Mozigépész, és azt állította, hogy az ő szervezete úgy működik, mint a Pilzeni toronyóra. Olyan kifogástalan. Mert ha ő egyszer kellő mennyiségű sört közül 60 perc leforgása alatt tele tudna vizelni egy üres sörös módon. Éppen olyan, mint amilyen ébermankocsit sörös fogakra szokott állítani minden reggel. Hát én azt mondom neki, hogy ha ezt megcsinálja, én állom a szekket, de ha nem, akkor minden nap levetíti nekem a régi, drága Angyalkái című filmet. Hát fogadtunk. Mikor Mikolás meghallotta a dolgot, hát nem nagyon örült neki. Azt mondja, hogy nem illik egy ilyen fogadás egy családanyához. Bánatában elővette a bikacsököt, akkurátusan jól összetörte a csontyaimat. Ezzel láttam én, hogy fáj neki. Jól nyíl a kedves, forduljon el, jön a következő menet, mondta Holacek. Én úgy tettem, mintha elfordulnék, látom, én oda-oda lettem. Aztán amikor megláttam, hogy Holacek ráemeli a mázsás potakját a hordó szélire, és elkezd vizelni. Hát ők megfordultam, hát nem hagyhattam, hogy csaljon. A pedikűrös Bolonka meg a 2 Polixívér voltak az oldalbírák. Gyönyörűséggel hallgatták a terítődés zenéjét, amint a hordó belsejében körbe-körbe, felfelé nyargalva, spirálisan tört felfelé, mint a történelem menete. Kicsapódott a hordó szélire, beköltötte a kocsma levegőjét, mindenki arcára pálingatott varázsol. A példeki boroviskát tartottak útközben, megálltak a levegőben. Egyszer csak véget ért a varázs. Csak Holacek üvöltését lehetett hallani, mert a 60 perc letelt, de a hordó még csak félig volt. Sírt, dokogott, és azt mondta, hogy ő már egy semmire való ember. Elment a Péterbe és fölködötte magát. Én is sajnáltam ám a dolgot, de nem láthattam többé a régi, drága Angyalkáit. Azt hiszem, hogy rám ismernek, mentem, Tetlipébe szépségdíjat nyertem. Lábamnál hever Szlovákia, bennem olyan sok a grácia, minden jóval megáldott a pártunk. Szépség pénz nem
predikátum, hozzá még egy bárói rokon, kell lennél több a zsúrokon. Nem ismered a szép kis Jarkát, ki szíveket száll számra számlál. A zsúrokon uralkodom, a hangot és a bankot én adom. Kicsit kokett a szép kis Jarka, erényemet szépségem adja. A zsúrokon uralkodom, a bankot és a hangot én adom. Na, nem érek ám itt rám magukkal szóra,